Hát meg volt az első nap Tokióban, tegnap is érkezzünk Japánba. Sajnos egy tájfun van éppen, Nagasakiból jön errefele, vagyis hát tegnap már ide is ért, de hála jó Istennek, délben volt egy nagy zivatar, meg délelőtt szemergett egy kicsit az eső, de nem vágta az egész napot keresztbe, tehát szerencsére lehetett csinálni, amit kellett. Bár egyébként nagyon meleg van, és hogy reggel esett meg éjszaka egy kicsit az eső, és hogy a melegbe felszáradt, olyan kegyetlen pára volt, hogy tehát csatakokba folyt az izzadság az emberről. Na de mindegy. Az első állomás egy a 1,5 óra volt a hoteltől, nagyon szépen el lehetett sétálni, nagyon szép volt egyébként a városon is, tök érdekes. A rengeteg kis utca, meg a kis ilyen tipikus japán autók, nagyon jó volt. Annyira vicces, hogy ezek a kis automaták mindenhol ott vannak. Az út szélén, a parkoló mellett, mindenhol. Ahogy az autókkal is beállnak, annyira szépen minden rendezett. Fizetned kell a bicikli parkolásért. Green tea ice cream. Valamilyen zöld teás jégkrém. Azt sem tudom, hogy meg lehet enni a külsejét, vagy nem. A palotának volt két része. Az egyik, ami még aktív, meg az egyik, ami régen az ilyen Edo-korban, meg az ilyen régi kori várak voltak odaépítve. És egyébként van ilyen várfala, meg körülötte vízáró, meg minden. Gyönyörű egyébként, nagyon szép. Ott egy csomót el lehetett sétálni, szerencsére az eső nem esett. Azt bánom, hogy a másik része nem lehetett átmenni, az le volt zárva. Nem tudom egyébként, hogy ott most kilakik, vagy mit csinálnak. Lehet, hogy valami állami intézmény van, vagy valami. Nem tudom. Megnézhettem volna egyébként. Na mindegy. Utána elmentünk egy másik helyre, amit úgy hívnak, hogy Meiji Jingu, vagy Meiji Jingu. Egy ilyen Shinto park, egy ilyen templom park-szerűség. Ilyen óriási, 10-15 méter magas, ilyen japán kapukon keresztül lehet bemenni, és ilyen erdős az egész, és kegyetlen jó hangulata van. Egy kicsit esett az eső, de úgy olyan ködös eső, és nem is tudom milyen időjárás volt, és ugye a fák miatt egy kicsit sötét volt a a fény, nehogy napot nem igazán láttunk. A fény alig szűrődött, tehát nagyon hangulatos volt. És azon belül egyébként gyönyörűek voltak ezek a régi tipikus japán épületek, ilyen Shintó templomok, meg volt egy ilyen, azt hiszem, hogy királyi kertnek hívták, oda 500 yen volt a belépő, az olyan 1000 forint, tehát egyébként nagyon nem drágák a belépők, ahova is fizetni kell, de úgy nem nagyon sok helyre kellett. Például ebbe a várkertbe, ahol először mentünk, oda se kellett belépőt fizetni. Egyébként még annyi, hogy a várkertben a régi vár már nem volt ott. Az alapja ott volt egy-két dolognak, egy-két ilyen lőtorony, vagy ilyen kilátótorony, mert ez így hülye hangzik, de ilyen bástya még ott volt. De például az Edo-kori vár már nem volt ott, csak a helye, tehát ott csak egy üres rét volt. És ebnél a királyi kertben, itt a Shintó parkban, vagy Shintó templom parkban volt egy tök érdekes kis forrás, ami, ahogy a víz jött fel, egy ilyen kis képített kis henger volt körülötte. Régen lehetett belőle inni, én ittam most belőle, és aztán láttam, hogy nem lehet belőle már inni, volt valami baleset, és elvileg nem garantált, hogy tiszta a víze, vagy biztonságos, már úgyhogy remélem, hogy holnap nem a WC-n fogom tölteni az egész napot. De nagyon szép volt egyébként. Ott elkezdett esni az eső, sajnos ott volt egy elég erős zápor, de volt egy ilyen kis nádtetős kis ház, és onnan a kilátás tök jó volt, mert volt egy ilyen kis tó, és tele volt vízililiommal, meg halakkal, meg teknőssel, és az egy kilátás gyönyörű volt, meg úgy villámlott, az ég dörgött, és ilyen erdős volt körben, nagyon, nagyon jó hangulata volt. Úgyhogy az nagyon jó volt, aztán pedig átmentünk Shibuyába, egy olyan óra séta, és útközben egyébként láttuk a leghíresebb ilyen bevásárló, nem is bevásárló, mint a Váci utca olyan,
Tehát tele van ilyen turista vakító bolttal, meg kajáldával, ilyen csiribiri fánkokat lehet venni, meg ilyen, jégkrémet, ilyen hülyeségeket, meg egy-két nagyon bizarr ilyen japán ruhabolt volt, meg ilyen csizma volt. Nagyon-nagyon érdekes volt. És utána mentünk, elértünk a Shibujába, ahol a világ legforgalmasabb kereszteződése van. Van, hogy egy zöld alatt, nem egy óra alatt, egy zöld alatt 3000 ember átmegy. Nem csak párhuzamosan van, hanem keresztben is van átkelő, gyalogos átkelő. És van bemondó, vannak rendőrök, tehát konkrétan van egy bemondó, aki egy ilyen show-t csinál az egészből, hogy na, akkor készüljetek fel, mindjárt indul, és akkor elkészültek, és akkor na most gyerünk, és akkor mindenki megy, mindenkinek a kezébe persze a telefon, meg a fényképezőgép, meg minden. Aztán úgy járkál, hogy én látszódjon, persze én is azt csináltam, tehát nyilván. És az nagyon jó volt. Ott van egy aluljáró szint, olyasmi, mint a West End, csak kulturáltabb. Olyasmi igazából, mint egy ilyen food court, vagy ilyen ilyen étkező rész. És ott egy isteni finom sushit ettünk, és nem is volt drága, mert olyan 4-5 ezer forint volt 2 csomaggal. Az egyikben volt egy olyan 8 talán, a másikban meg csak 3, de nagyon sok és isteni finom hal volt benne. Használtuk a vasutat, vagyis ilyen metrót. Ezt azért mondom, mert nagyon érdekes, hogy ugye náluk minden régiónak külön szolgáltatója van. Nem úgy, mint otthon, hogy van MÁV és ennyi. Oké, van nagy eset, de tehát nincs nagyon más. És érdekes is, hogy ahogy látszódik, hogy volt először az első vasút, és akkor arra építettek egy másodikat, meg volt, hogy majdnem kb. 3 külön ilyen vasúti réteg, vagy ilyen szint volt egymásé. Például ott mögöttem az előbb ment el egy, ott most megy. Na, az egy bullet train, vagy Shinkansen, a mögött pedig a sima metró, vagy az ilyen sima kis helyi, minek is hívja, személyvonatszerűség ment. Tehát így megvannak ezek a rétegek, ahogy igazából így Tokió fejlődött, és így nagyon érdekes látni, hogy volt először ez a legegyszerűbb személyvonat, és akkor tényleg van, hogy gondolom olyan 20 éve építették rá ezeket az autópályákat, meg ezeket az új gyorsvonatokat, tehát tök jó. És utána egyébként a Shibuya után jöttünk már vissza, de annyira érdekes ez a város, tehát annyira pozitív élmény, meg annyira pozitív a tapasztalat, hogy ez a rendezettség, tisztaság, tehát szerintem egész nap egy kezemmel meg tudom számolni, hogy hány darab eldobott szemetet láttam, de az is lehet, hogy csak azért volt, mert a szél elfújta, vagy valami turista eldobta. De az emberek barátságosak, mindenki tényleg így köszönöm, elnézést, meg nagyon kedvesek, de nagyon jó. Annyi egyedül talán, hogy így nyáron ide eljönni, tehát piszok meleg van. Nagyon párás az idő is, és az azért úgy megnehezíti, de egyébként inkább, mint hogy az ember szétfagyjon, nyilván. De nagyon jó. Holnap nem tudom mi lesz, még holnap is Tokióban leszünk. Van Shibában egy ilyen sci-fi vasút, monorail, hogy felül van felfüggesztve, és úgy megy így a házak között. Na, azt kéne megnézni, az Narita fele van, egy olyan 1,5 óra. Oda kéne elmenni és azt kipróbálni. Nem tudom, hogy az lesz-e, vagy valami más, de nagyon várom. Vagy ez lesz, vagy az, de valami lesz, úgyhogy nagyon jó lesz. Köszönöm, hogy megnézted. Ja, és még annyit elfelejtettem, hogy ez a Super Hotel, az a neve, egyébként szerintem olcsó, olyan 24 000 forint egy éjszaka, de Tokió belvárosában van, és este 6 és 10 között ingyenes alkohol van. Konkrétan ki van rakva vagy 15 üveg, olyan, hogy vodka, gin, sorolhatnám még mi más, ilyen gyümölcslikőrök, ilyesmik. Bor, fehér meg vörös, nem is olyan rosszak egyébként.
és ingyenes fogyasztás van. Annyit iszol, amennyit akarsz. Nem tudom, hogy itthon, vagy otthon egy ilyen működne, vagy hogy hány napig működne, mielőtt csődbe megy, de itt úgy néz ki, ez is működik.